Ugye mind tudjuk, hogy most mi fog következni, ha nem úgy dönt a szél, hogy nem fújja el. Gyönyörűséges MSI netbook. De hogy ne legyen olyan snassz a dolog, kipróbáljuk, vagyis kipróbálom, hogy mit csinál vele egy 9 mm-es és egy 357-es Magnum. Csőre van töltve a fegyver. A fegyver üres. Aha. Itt van rajta a Luxi. Hát, kapott egyet, bár nem mondanám olyan hatalmas sérülésnek. Jó. Na most nézzük meg a 357-est. Jó. Van benne egy lőszer, a fegyver csövön van. A fegyver üres. Hát ez egy kicsit fölé ment, úgyhogy megpróbálom mindjárt az alját megcélozni. Addig egy kis türelmet. Igen. Hát egy kézzel kicsit nehezebb, de nem baj. Fegyver üres. Na mindjárt más. Telibe. Azt a Luxi. Ugye 9 mm 357-es Magnum. 9 mm 357-es Magnum. Igen. Egész szép lövések. Kicsi bemenet mondjuk. Ha ezt egy HP-ssal lövöm meg, akkor kiszakítja a hátoldalát, de mondjuk az főleg szerves anyagok ellen és önvédelemre használják. No. Szóval azért látszik, hogy van a kettő között némi erőkülönbség. Hogy ő volt a 9-es, ő meg a 357-es. Szuper.